Okay, so now I'm going to go in this place we call round pen. Most bemegyek erre a helyre, amit körkarámnak nevezünk. And they will bring Fritzi to me. És ide hozzák nekem Fritzit. I never saw Fritzi before today. A mai nap előtt soha nem találkoztam még Fritzivel. But he's a horse. Tehát egy ló. And horses all have the same language all over the world. És a lovak világszerte ugyanazt a nyelvet beszélik. We are the ones that have trouble with languages. Általában nekünk embereknek van gondja a nyelvekkel. Not the horses. Nem a lovaknak. So Fritzi is a flight animal. Fritzi olyan állat, aki menekülésre termett. They don't want violence in their life. Az életükben kerülni próbálják az erőszakot. And yet for 6,000 years we treated them with a lot of violence. És mégis 6000 éven keresztül nagyon erőszakosan bántunk velük. But I'm going to turn Fritzi loose now and be sure that he's safe for Barnush. De most mégis én elengedem Fritzit, és meggyőződöm arról, hogy biztonságos legyen Barnus számára. So I will use Equus, the language of the horse, and I will tell you about it. Mindehez az Equus-t fogom használni, a lovak nyelvét, és erről mindjárt többet is mondok. First I'll simply ask him to go away. Először is megkérem, hogy menjen tőlem távolabb. And he's a flight animal, so he will go away. És mivel olyan állat, aki hozzászokott a meneküléshez, ez nem is jelent neki problémát. And each flight animal has about a quarter of a mile they will travel. És ezek a menekülő állatok nagyjából negyed mérföldet szoktak futni. And their eyes are on the side of their head. A szemük, az pedig a fejük oldalán helyezkedik el. So they have to go in both directions in order to see the same thing from the eye. Éppen ezért mind a két irányba haladniuk kell, hogy megláthassák a körülöttük lévő világot pontosan. So now after about 4 laps in this direction, éppen ezért most 4 kör után az egyik irányba, I will turn Fritzi around and let him go the other way. Megfordítom Fritzit, és hagyom, hogy a másik irányba is haladhasson. Very good. Nagyon jó. Now, when I turn Fritzi back in the original direction that he traveled, amikor visszafordítom Fritzit az eredeti irányba, amelyben elindult, he will begin to communicate with me. Akkor elkezd majd kommunikálni velem. Their language is a language of gestures. A lovak nyelve jelzésekre épül. Like signing for deaf people. Olyan, akár a siketeknél a jelelés. So Fritzi will first put the inside ear on me. Éppen ezért Fritzi először is a belső fülével fog rám figyelni. And that means I respect you and I know you're important to me. Ez a lovak nyelvén azt jelenti, hogy tiszteletben tartalak, és tudom, hogy fontos vagy a számomra. And after that, the next 3, there's 4 gestures. Ezek után pedig a következő 3, az összesen 4 jelből. And they will come in any order. Ezek már bármilyen sorrendben következhetnek. Because it's a conversation. Elvégre egy párbeszédről van szó. But they will be to lick and chew. De ezek közé a jelek közé tartozik a nyalogatás és a rákcsálás. To make a smaller circle and come closer to me. A kör szűkítése, hogy közelebb jön majd hozzám. And to lower the head down right by the soil. És végül a fej ledöntése egészen a földig. I'm telling Fritzi to go away. Én azt üzenem Fritzinek, hogy meneküljön nyugodtan. Because my shoulders are square with him. Hiszen egészen felé fordulok, kihúzom magamat. My eyes are on his eyes. A szememmel a szemébe nézek. And they mean go away. És mindez számára azt jelenti, hogy menekülj. When I drop my hand and take my fingers closed, amikor leengedem a kezemet és összezárom,
That will mean don't go away. Az majd azt jelenti, hogy nem kell többé menekülnöd. I will explain it as it happens, but I will go passive. Ezt majd elmondom közbe is, de az a lényeg, hogy egészen passzívan fogok viselkedni. Not square with him. Nem így kihúzva. So I turn him around now in the original direction. És éppen ezért most először is megfordítom az eredeti irányba. And you watch the ear. Ti pedig figyeljétek a fülét. Watch the ear on this side. Ezen az oldalon, itt a belső oldalon. You see it point to me? Látszik, hogy már rám mutat. Just like that. Pont így. Now I will just let him trot. Most hagyom, hogy egy kicsit lassítson majd. And I will begin to be a little more passive. És egyre passzívabban viselkedek. And I breathe down, and he will relax and walk. A légzésemet is lelassítom, és így ő is lassan lelassul. And there will be a smaller circle. És aztán a kör lassan szűkülni kezd. And he will come closer to me. Ő pedig közelebb jön majd hozzám. You watch. Like that. I'll send him away again because he take too much smaller circle. Megint csak egy kicsit távolabb küldöm majd. Like that. And he will lick and chew. És aztán majd elkezdi a nyalogatást és a rákcsálást. And he will drop his head right down by the soil. Ledönti a fejét egészen a földig. Like that. Így. And the licking and chewing is coming at the same time. És közben elkezdődik a nyalogatás és a rákcsálás. It might not be easy for you to see it from your seat. Talán tőletek kevésbé látszik, én messziről. You can see the head down. De lassan az már látszik, hogy ledönti a fejét. And he will lick and chew. És közben nyalogat és rákcsál. And the smaller circle is there. És akkor itt van a kisebb kör is. So all the gestures are in. Ez azt jelenti, hogy megvan az összes jelzés. To show that it's a real language, annak érdekében, hogy bizonyítsam, hogy ez egy valódi nyelv, I'll just open my fingers now. Kinyitom most a kezemet. And you see that he immediately trots. És látható, hogy azonnal gyorsan and he did a lot more licking and chewing. I close it down. És aztán, hogyha leengedem, and he relaxes, and I do join up. Akkor megnyugszik, és jöhet a csatlakozás. I walk in front of him. Itt sétálok előtte. And he comes directly to me. Ő pedig egyenesen ide jön hozzám. He's hearing another horse. Közben persze most hall egy másik lovat is. Now I will just simply walk with him. Most pedig egyszerűen elindulok vele. And he will stay by me. Ő pedig itt marad mellettem. This means that he's enjoying being with me. Ez azt jelenti, hogy élvezi a társaságomat. And I think he will enjoy being with Barnos too. És azt hiszem, hogy Barnos társaságát is élvezni fogja. That's join up. Ez a csatlakozás. It's a wonderful feeling. Fantasztikus érzés. He's not trained for audiences, so I thought maybe the applause would frighten him, but it didn't. Nem szokott közönséggel dolgozni, azt hittem, hogy talán majd megijed, de nem így történt. So you can see that no matter where I go, he's there with me. Láthatják, hogy mindegy, hogy merre indulok, jön velem. Not because I'm pulling him, nem azért, mert húzom magam után, but because he wants to be with me. hanem azért, mert szeretne. And somebody's going to open this. My theme for this year is that a good trainer can make a horse do almost anything he wants him to. Egy igazán jó tréner bármit meg tud tenni egy lóval. But the great trainer can cause the horse to want to do it. De a nagyszerű tréner eléri, hogy a ló akarja megcsinálni, amit szeretne.